Bemutatjuk a Lorentz DeepMax Z1 pulzindukciós fémdetektort, mely kisebb és nagyobb fémtárgyak lokalizálására lett kifejlesztve. A terméket gyárilag transportkofferrel, hordozópántokkal, akkumulátorral, valamint magyar és angol nyelvű kezelési útmutatóval szállítjuk. Az elektronika egységet a Lorentz cég speciálisan kialakított hordozópántjára erősíthetjük fel a kényelmes használatot szem előtt tartva. A gyári teleszkópos rudazatra többféle méretű és munkaelvű keresőszondát szerelhetünk fel 26 és 45 cm közötti méreteken, melyek lehetnek mono- vagy dupla D kialakításúak. A fémdetektor a hordozópánt hátulján kialakított tárolóban elhelyezett akkumulátorról üzemel. A keresőszondák a műszerdoboz másik oldalán csatlakoztathatók. A Lorentz Z1 fémkereső minden talajtípuson használható, képes kiszűrni a legnagyobb zavarokat okozó talajhatásokat is a magas érzékenység megtartása mellett. A műszer bekapcsolás után egy gyári beállításon üzemel, de a gyors talajhatás kiegyenlítés funkciónak köszönhetően a levegőben, majd a talajhoz tartva a helyi viszonyokhoz hangolhatjuk a detektort a legjobb teljesítmény eléréséhez. A fémdetektor az itt látható dupla D szondával kiválóan szelektál vas és nem vas tárgyak között. Detektáláskor nem csak az adott fémtípusra jellemző számérték jelenik meg a kijelzőn, de további FE vagy non-FE felirat jelenik meg, amiből a felhasználó azonnal láthatja, hogy a detektált céltárgy vasból van-e vagy sem. A Lorentz fémdetektor kimagasló teljesítményét jellemzi, hogy felszíni keresőszondával egy 10x10 cm-es rézlemezt 110 cm-ről is képes lokalizálni. A Z1 további lehetőségeket kínál. Az opciós szoftver és GPS vevő segítségével a méréseinket automatikusan rögzíti a beépített datalogger, melyet egy kiértékelő programon keresztül elemezhetünk. A csatlakoztatott GPS vevő a mérési koordinátákat is rögzíti. A tárolandó mérésekhez használhatunk gyári 1x1 méteres szondát, illetve a gyártó által kínált 8 és 12 cm-es szondakábelből készíthetünk például 2x2-es, 3x1-es és egyéb más méretű mérőkereteket, így növelhetjük a felmérendő terület bejárásának hatékonyságát. A keretes mérésnél használhatjuk a műszert hagyományos hangjelzéses üzemben, mint a rudazatra szerelt felszíni szondáknál, illetve a mérést indíthatjuk datalogger módban, amikor a detektor minden beállításon tárolja az észlelt adatokat, vagyis itt a hangolás nem szükséges. A felmérendő területet osszuk sávokra, és oda-vissza haladva a kerettel mérjük fel a sávokat. A pontos irány és sávtávolság, hosszúság tartásában a detektor a GPS segítségével működik közre, gyakorlatilag irányítja a felhasználót. A méréseket a sávok végén zárjuk, illetve visszafordulásnál újból indítjuk. A detektor közel 100 mérési területet képes tárolni, melyeket egy adatkábel segítségével tölthetünk be a Surfer programunkba. Itt az adott területet név szerint rögzíthetjük, majd lehetőség nyílik a méretarányos kiértékelésre 2 és 3 dimenzióban. A dataloggeres mérésben a műszer minden talajhatás, azaz ground és késleltető, vagyis delay beállítás szerint tárolja a méréseket, így egy mérést több beállításhoz igazítva elemezhetünk ki. A program az észlelt fémeket a szoftverben vezetőképesség szerinti színekkel jelzi, azaz osztályozhatjuk őket alacsony és magas vastartalom szerint.